Tóth Árpád, körúti hajnal. Vak volt a hajnal, szennyes, szürke, még üveges szemmel aludtak a boltok. Slomhán söpörtek a vadkővidék felvert porában az álmos vicék, mint lassú dzsinnek, rossz kedvű koboldok. Egyszerre két tűzfal között kigyúlt a keleti ég váratlan zsarátja, minden üvegre száz napocska hult, s az aszfalt szennyén szerte szétgurult a végtelen fény millióm karátja. Bűvölten állt az utca. Egy sovány akác részegen szitta be a drága napfényt, s zöld kontjába tétován rezdült meg csüggeteg és halovány tavaszi kincse, egy-két fürt virága. A fénynek földi hang még nem felelt, csak a színek vígpacsirtái zengtek. Egy kirakatban lila dalra kelt egy nyakkendő, aztán tompa, telt hangon a harangok is felmerengtek. Bús gyárszilén a búgott, majd kopott sinnyén villamos jajdult ki a térre. Nappal lett. Indult a józan robot, s már nem látták a nap még mindobott aranycsókot egy munkáslány kezére.